Ismét egy órás késéssel üdvözlök mindenkit befelé. Kezd késő lenni az egy hatos kezdés, amikor úgyis kések egy órát. Próbálkoznék 5-tel, aztán lenne belőle 6. Délután volt felvétel. Busófánk valamikor felkerül végre majd a csatornára. És nézzük, itt fejlesztünk megint. Ja, tényleg Gácsinát mondtam. Ő lesz most C1-es. Shards Gems 2. Ja igen, amikor leszáll meg felszáll, akkor pajzsol. When Gachina mounts or dismounts, turbo twirl, she will absorb nearby elemental shards created by crystal eyes. Additionally, when a party member picks up such a shard, free energy will be restored to Gachina. Energy can be restored this way once every 5 seconds. Állat. Többet később. Akkor, hogyha... Ja, ha vasárnap van tényleg, akkor azzal nem lesz gond legalább. És csenepaber is tudom, hogy hol kell csencselni. Oda lesz. Ja, és a rávaló fegyver, igen, craftable annyi. Keddi amennyi. Jó, és akkor Gácsina mellé random csapatot. Gyorsba. Ja, tudom, tegnap volt Kokominak a szülinapja, de ő itt nincs meg. Kacsi, 50-es. Baszki, tegnap nem léptem be. Mindegy. Megint nincs meg az üdvözlő. Jó, hozzáadják el. Jean. Nem rossz. És Zsongli. Jó. Érdekes csapat. Megint. De meghalni nem fogunk. Reméljük. De Kongamotóhoz ez érdekes lesz. Jó, most kin is nem fog akaszkodni. Állandóan. Jó. Egy. Pláne, hogy Zsongli generál sárdokat, akkor Gácsina azzal fel tudja venni. Már megint. Tegnapi stream végén gyilkoltak meg titeket.
Kicsit lehet a zene hangos. Ja. 29-en maradjon. Ojjaj. Nem kéne ilyeneket csinálnom? De nem. Még amikor le akarom váltani, és föl le. És megint 200. Természetesen mindent elfelejtek beváltani. Ne zavartassam már őket. Nem kellett volna. No, nem kell semmi, nem veszek semmit. Viszlát. Aztán csak a bosszok maradt. Legfeljebb egy 4-esbe váltok. Mégis level 9-en vagyunk, úgyhogy nem baj annyira. Nem baj annyira a rezin. Már csak egy heten van, basszus, kevesen még gondoltam az eventig. Még mindig Joimiának a story questénél vagyok, mert nem hagyják abba, hogy story questekhez kötnek minden egyes eventet. Őket igaz, hogy a story questekre rámernék amúgy eventek előtt, de annyi idő a világon nincs. Miért a második fázis aztán hirtelen abba is ráteszik, abba is rányomják, nem érne. Egyébként tudom, hogy magammal cseszek ki, mert nem kötelező azokat megcsinálni. Milyen érdekes, hogy gadgeteket meg tudták úgy csinálni, pedig ez a Genie gadget még mindig, hogy ne foglaljon külön teret. Nem tudom, meg kell mindenkit tortozni, hogyha ha nem mennék területről területre mindig, össze-vissza, hogy nem lenne ebből gond. Na de, ja, mehetnék előbb. Szóval lehetünk végre vele is 60-asak. Lájjára meg remélem
Jó. Hülyeséget mondok, mert streamelek, aztán nem kellene annyi. Valószínűleg nem kellene annyi. Rezin megint csak 3 bőven elég. Pluszba. Időnk úgy se lesz. Defenses mehet. Meg valami atakos is. Picit. Giant chili chicken chip. Pirában nincs, még mindig nincs. Egy random csapatban van 3 Pyro karakter is legalább. Mára ők kifogytak. Ó, tényleg. Bár, hogyha talajon lévő parazsat megfújom, Ginnel akkor talán begyújtja. Ha nem voltam el, nem volt varázs. És ilyenkor inkább elmegyek másik helyre. Parazsat meg úgy hagyja, aztán ki is alszik rögtön. Csak semmi varázs. Ez ilyenkor működött volna. Nem menne rossz, azt így meg lehetne taktikázni más elemekkel is. Elvészt a kreativitás. Látod, Pyróba is sebeztük. Hakuna Matata. Hiya. Kár, hogy... Jó, most tüzes a boss, most ne csináljunk vele semmit. Ég. Ne, és megint elkezd forogni.
Nagyon lassan, de biztos, hogy legyőzhetők. Legalább nem héleli magát mindig, mint a hipotézisek. Mikor rossz elemet hozok. Véletlenül. Én nem elementáloztam be. Rendesen. Ügy. Nagyon jó HP-s, nagyon jó HP-s. Talán neki is jó lesz. Bár. 16% crit damage. Szóval van crit rate is. Vagy másra jó lehet. Kevesebb crit rate-je van, igaz? Mondjuk alapból jobb statokkal. Adok helyett HP-val. Legalábbis alapból van még egy plusz, ami nem flat. És mindent megint egyesével. Healinget nem tud nyomni. Jobb lenne talán. Reset HP Mastery. Ezzel meg lehet segíteni valamit. Jó, defenzét valamivel még emeljük. Egy szintet. És szépen lassanként. És a szintje is megjön. Amit akarsz. 30 csenepa, de itt ebből még szedjünk ki egy 30-at. 3-asat. A következő visra már lesz egy 30 standard. Vagy teljesen last minute, vagy az utolsó.
Egyébként fegyvert... Ja, tudtam volna, mindegy. Rossz ötlet? Nagyon rossz ötlet. Vágom, hogy ennek a világnak a meggyújtása fontosabb lett volna, meg úgy működik. Lehetett volna fagyasztani, hogy megüljön a gyomrában. Én nem krájózom be ilyenkor. Jó, nem fog elforogni. Hűsd le magad. Egyébként fejlesztettem volna ezeket. Csak egy kicsit attól félek, hogy ha ezt harc közben csinálom, akkor beakad. Nem tudom, hogy miért. Bárki tudja. Észrevehető a változás. Egyből. Azt a... Kicsit lepörkölte a haját. Wow. Ezt mondom, Jane-nek egy kicsit a... Healing bónusz nem ártana. Nem vidd bele akkorát.
Hogy mindig azt lövi be. No. Miért a fruitra megy rá? Akkor tudja, hogy nem jó. Jó, fejezzük be! Mondom, fejezzük be! Na. Fú, de jó lenne, ha jó lenne. Ez is. Menjünk vissza megint valamit craftolni. Ja, igen, az a questot folytatódik. Megint mindenek alatt. Megint törjük fel az utat. Még miért jöttem? Ja, igen, a fegyverhez. Egy 5-ös maszk. Ez is ilyen webeventes volt, aztán másikat nem kaptunk. Refinementbe. Ja, kevés.
Másik ilyen fegyver úgy sincs. Jó, pénzünk remélem lesz hozzá. Lassan indul meg. És volt, nincs. Viszont... Ja, elérhető a domain, de... Maradjon a 70-esen. Találták meg a szint egyelőre fontosabb. Jó, mások a bogyók. Ezt még gyorsan. Ha már megláttam. Delirious. Ja, Delirious is pont egy maszk. Delirious, the manner of the sacred lord. It was in that era that the first human descent arose from the throne to enter the sacred flame, but the mortal world awaited the arrival of their successor. It was also the era that the mastermind took up the reins of all authority in their stead. Unfortunately, the self-proclaimed sacred lord, this usurper who believed that the god he had loved and shed golden tears for, should forever remain the one and only, overstepped his authority. Placing selfish desire above the commandments left by that revered god, he established a city in which the heavens and the earth were separated from one another. Annak az Istennek a parancsolatai alapján megépítettek egy várost, ahol a mennyek és a föld elválasztódott egymástól. Hoppá! Csámocsok! Kellene lennie még egy harmadikat is. Ja, ezek a... Az egyetlen Spectre-ök, akinek a helyét tudom, az Old Vanarára kapuja előttén kívül. Úgy vágom, hogy Spectre-ökből is van pár a Spectre sivatagban, de azon belül hol rongyosra járom a lábamat, akkor se találom meg őket. De csak azért se nézek utána. Vagy lehet, hogy csak napi questen jönnek elő, ki tudja. Jaj, még van egy Eremite mercenary, aki sétáltatja a Spectre-ét. Valamelyik völgyben.
Bimáztál meg. Talán. Talán még visszamegyek. Ja, azt hiszem Kacsina tudja, hogy hol vannak pontosan ezek a bogyók. A kocskátlanban is lesz egy járat, titkosabb járat, ahol végig van az úton. Szórva. Ja, ez már másik terület. Bocsi, ez már a miénk. És kell az alapanyag. Van a másik. Jó, nem futott vissza. Olyan helyeken tudnak meghalni, hogy még véletlenül se találjam a maradványaikat. Na mindegy. Ilyen szinkronba estek el. Itt se vagyok. Bah. Looks like a work of graffiti. Meg átlátszó talaj. Miért csillog? Ja. Ott lesz egy kincs. Signed with the Saudi Relics Association stamp on it. It reads as to the survey into the feeding preferences of flying squirrels. It seems that the especially favored Java berries. Nem adom. Nem adom. Mennyi van? Nem adom. Persze, pont most kell neki. Emlékeztem, hogy ennyire ritkások lennének erre a bogyók.
Hova tűntek ezek? Please stay your feet. Ha. Nem, az még mindig az lesz. És szerte széjjel szórva. Ja, tényleg. Innen látom a chestet. Fára csak fel tudom mászni így. Tök jó, így tud vele váltani, repülésből rögtön. X. Szállj le. Úgy. Hogy eltolt magától? Hirtelen ilyen 2,5-szeresére nőtt a hitboxa neki. Hey, you pilfering bunch of ex-snatcher! Megint egy 3 sorost írt. Warriors of the size of the canopy with an empty stomach. Hey, you pilfering bunch of ex-snatchers! Darn it, why do you steal our food? Oops. Most már mindegy. Azért micsoda hősök vagyunk, nem elég, hogy kiraboljuk őket, meg jól meg is verjük. Jó, végig ugye ez volt a csennyúvélnél a treasure orderökkel. Ami is lopták azt a kaját, nem mindegy. Legalábbis szerintünk. Ó, még a fa tetején is van. Meg még hova? Tizenhét. Csak megtalálom őket. Talán még... Erre sok szakjulentek vannak, vagy... Ja, tényleg még ez. A terület van tele vele. Jogi. Na. De mindig megfelelkezek. Még azt mondom, a közeli barlangok. Legalább 3-asával vannak. Gyere csak ide! Táblát törünk. Ne csodálkozz! Csinál néha ilyet. Na, ide!
Arra rá tudunk, nem tudunk. Szerencsé, hogy nem úgy csinálták meg, hogy ha Saurival vagyok, vagy Sauri lovaglok, akkor és vizet érek, akkor megfulladok, mint a Sauriak. Erre még itt a görögbe. Meg föl és le is. Ez mint ahogy be lehetett volna menni. Úgy bizony. Ó, tényleg erre van egy kis questecske ezzel a... Mindig elfejtem a Saurik nevét. Nincs rá tudom tenni a tüzet. Na, hogy nem tudok ide? De már nem lesz, majdnem lehetett. Ez lehet, hogy nem erre van. Gyorsan megcsinálom. Nem túl nehéz, vagy hosszú. Junkasaurus. Ennek hívják ezeket? Wow, there's treasure in the cave, but this fella here has totally blocked up the entrance and won't move at all. Yeah, what's wrong? Bah, Paimon didn't understand that at all. Hash Brown, can you tell what this Junkasaur is trying to say? Eh? Looks like that didn't work. And even if they could understand each other, it's not like we could talk with Hash Brown either. If only we had a way to understand what was being said, then maybe we could give it what it wants and make it move out of the way. Oh? Hey, is there something you want? If only we had the way to know what that is. Ja, tényleg. Ja, Junkasaurral kell jönni. Egyiket elraboljuk. Nem tesz semmit. Akarom mondani. Egy.
Ja, tényleg. Ennyit kéne csinálni. Érző kettő megszökik? Nekem akár nincs inúti. Igen. Most, hogy kijöttem. Semmi nincs itt. Ja, gyors járót csináltak erre. Want to eat. Enni akarsz? Flat stomach. Stomach. So hot. Want to eat. Ja, és akkor itt a végtelenségig válogathatok, hogy mit kér. What were you mumbling about just now? Oh. Hey, could it be you're really hungry? Saurian here all by itself and no master in sight. It probably isn't even able to find its own food. Come on, British Lotus, let's go up, find it some food. Once it gets full and moves out of the way, the treasure will be all ours. Mivel tessük meg akkor? Let my man think for a sec. Saurians here tend to eat a bit of everything. Paimon isn't sure what Yunkasaurs eat. Looking at its color, it feels kinda like it should eat leaves and grass and that kind of thing. Valószínűleg leveleket, meg füvet eszik, meg ilyen dolgokat. Let's find one of those and give it a try first. Hungry bellies tend not to be too picky. Bármit. Arról. Glabrus Bob. Nem kell. Huh? Do you not like it? You don't touch it. Hey now, beggars aren't supposed to be this choosy. Just what kind of food might it like? Ja. Ásd el magad megint. Sonka. Oh. Yeah, sure looks good. It'll definitely like it. Rawr. The Yunkasaur downs the food in front of it in a flash. You almost don't even manage to see just how the feat was accomplished. Look at the food! It's vanishing! Paimon vetélytársat akadt. Csak egy fogás. Úgy néz ki, nem elég neki. Oh, hello. Yeah. Paimon couldn't tell, but this little guy is a real Megasnekosaurus. It's a good thing Hashbrown can't eat that much. Still, maybe the poor thing was just starving. Poor fella. Let's give it another serving. Arr. Does Hashbrown also want to eat? Let's feed this another sauropel first and then we'll fix you up something delicious. The hungry saurian eats everything you lay out in a single gulp. You blink as though the scenes seem to unfold twice. Yeah. Okay, that's sure that lace fill your tummy. Hey, wait a sec. I just sitting down again. Is 2 servings not enough? Whoa, and just going to sleep right in front of the cave after eating? Doesn't seem remotely interested in getting out of the way either. What should we do, British Lotus? Paimon doesn't get this guy. Even if you wanna take a nap after eating, at least don't block the way. Nem úgy néz ki, mintha beleegyezett volna valaha is, hogy elbújik az útból. Ja, átvertek minket. And it ate so much of our food too. If your Hashbrown can't stand to watch, come on, British Lotus, we've gotta try and wake it up.
Wow, this Syrian's sleeping unreasonably soundly. Guess it's a layabout, on top of being a greedy cat. Ja. Megnyomjuk a seggét, akkor nem. Nem akar. He's right. Just need to block cave. Then he can eat meaty food. The Yunkasaur falls into a deep sleep. It doesn't seem like he'll be able to wake it up. It won't wake up. Ah, so annoying. Do you think it's just pretending to be asleep? Akkor miért nem fogjuk meg a Junkasaurust, és tesszük el valahova máshova? Ha már alszik. Úgy néz ki, hogy tényleg alszik, és álmában is beszél. Elmondjuk, mit hallottunk. And you're saying it's intentionally blocking the way just to get food, cheating people out of their grab. Ah, we fell for it hook, line and sinker. But if that's how things are, then we don't have to play nice. Let's just have Hashbrown tunnel over and get to that chest. If it's gonna take the Lord out, we can be expected to play fair either. Mutasd meg neki. Let's go! És... Well done! Let's see what goodies are hiding in the chest. There's nothing at all. Just a note. Hosszú lesz. Note left inside the treasure chest. As of writing this note, I have already been laid low by serious illness. Alas, Alas, vibe above, this too is my punishment. To accumulate wealth, I took advantage of all the information I had access to as a career and cheated many people. In the end, after the incident happened, I lost my job as a career, and all the more I swindled became restitution and even became gravely ill. Úgy nem lehet, hogy ő tette el azokat a csomagokat szerte a világba? Me. All I can say is that this punishment is agony. But even so, I still have things I can't get off my mind. And that is the Junkasaur who never left my side, my companion. Alas, I do not have long to live. I stole this chest. It is regrettable, but I had no choice. All I could do was have it guard this empty chest. Annyira bírom ezeket is ott a másik szobába, hogy be kell csukni az ajtót miattuk. Aztán basznak kiengedni a macskát, ő meg nyápokat 5 percig. Nagyon jó. Vagy be akarna jönni, mindegy. Mi a mackó? Not have long to live again. I stole this chest. It is regrettable, but I had no choice. Cica, üljél le. I stole the chest. It is regrettable, but I have no choice. All I could do was have it guard this empty chest. I hope that should just grab the attention of kind passers-by. They might feed my companion something. Help it live on. That's enough. I know you must feel cheated right now.
You might even be furious. You can insult me however you like, because I really am a despicable bastard, a rat skulking in the shadows of the sewers. Scum that isn't fit for the tribe. But do not tear up this note and do not move the chest, I beg of you. By the way, if you're willing, you can leave something in the chest so that the next person to open it won't feel cheated. Both I and my Saurian will be most grateful to you. Egy szarházi, aki nem fér be a törzsbe, nem tud beilleszkedni a törzsbe, de ne tépd szét ezt az üzenetet, ne vidd el ezt a ládát, könyörgök neked. Egyébként, ha szeretnéd, hagyhatsz itt valamit ebben a ládában. Szóval a következő ember ne érezze magát átverve. És a szauriaim is. És a szaurim. Nagyon hálás lesz neked. Hát, inkább balkézzel simogatom. Alá megy a macskaszőr. Az egérnek is. Oh, so the one who left the note was its sexual master? So I wasn't tricked by the Saurian, but by its master? Master? Teljesen felelőtlen, a cica! Ne karmolj! Szóval azok, akik túl sokat esznek, arra kárhoztattak, hogy elhagyják a barátaik. Hey, don't even joke about things like that. Besides, the Saurian is innocent in all this. Maybe it's just waiting here for its master to return, which is why it refuses to move. Na, várja a mesterét, ezért nem akar onnan elmozdulni. Anyway, it's not like we can just let it stay here tricking people out of their food. Let's go find the chief of the Science of the Canopy and tell him about this. Mondjuk meg a főnöknek erről. You explain the situation to why now, chief of the Science of the Canopy, and bring him over. A questből nem emlékszek a hangjára, de... Oh dear, I had a hunch about this when you came looking for me. Who would have thought it was the scoundrel that left behind this creature? Az a szarházi? Rare? He was one who did wrong, then in fear of punishment, left the tribe of his own accord. But I see no good in divulging the offender's name. Perhaps he himself was well aware that what he did was no good thing. See, he didn't even leave his name at the end of this letter. A nevét se írta a levél végére. Szóval Sauria csatlakozott hozzá, azt választotta. No, we cannot say that it chose to do so. Saurians are simple creatures that cannot easily distinguish right or wrong. Most of the time they simply follow their emotions and trust their companions. Ja, egyszerűen csak követik az érzéseiket és bírnak a pajtásaikban. Bíznak a pajtásaikban. As I suspected, at the core he hasn't changed. Whatever small wits he has, he employs towards devising tricks to deceive others. Even his own Saurian. We have sent people to feed this Yuncosaurus on a regular basis. It is a child of the tribe after all. As for the scoundrel, it is a tragic ending indeed, but I refuse to sympathize with him. People should be held responsible for their actions. Hány XP-nk maradt még? Stabil 10.000, 60-ig. 507 húsból.
A final kindness. Ja, meghallgathatjuk. Someone brought good food. Nice. When he's back, we eat together. When will he come back? És ő is vár a régi barátjára, csak úgy, mint Neko. Hol tartottam? Ja, csenep a berit. Gyűjtögettem Kacsinának. Egyébként a délelőtt folyamán, ha már egyébként farsangi időszak veszi kezdetét, lassan, mert amúgy már busójárás is volt néhány helyen, milyen busófesztivál jellegű dolog. Délután sütöttem busófánkat, azt is majd egyszer valamikor a közeles távoli jövőben fejlesztve YouTube-ra. A karamellás artaposra együtt, amit még rohadt régen csináltam, még decemberben. A karácsonyra kellett volna feltölteni, de meg amúgy is tényleg sapkába vettem fel az egészet. Azóta sem volt alkalmam, csak a kisebb péntek 13-ai karácsonyi horrorokat, meg a karácsonyi horrorokat tudtam eddig feltölteni, most meg pörgetem a Genshineket, amik kimaradtak a horrorok miatt. És most se fogytak el. Na de, a Temple of Ancient Forebears. És amíg ebben gyönyörködünk, addig legalább be is mutatom, hogy sikerült. Azért kicsit besűsödött. Volt hozzá karamellás mártás, ami hát inkább kakaóhoz hasonlít állagra. Ja. Na, valahogy... Apá. Váltak. Na, valahogy így sikerült ez a kis bucifánk. Egyébként nem lesz rossz. Oda teszem. Kicsit szószos az alja, úgyhogy nehezebb is fogni. Hát ez... Itt végig volt egy remarkable just... Stone Heart of Echoes, Alpha Dragon. Ez megint csak az 5-et találom meg először. Damage Stone Tablet 5. A Damage Stone Tablet Inscription
and it has been eroded by the relentless passage of time, but you can still manage to vaguely make out some of what the remaining text says. Ki is lehet sillabizálni, hogy a maradék szöveg mit mond? The Lord of the Crossroads spake. The Great Spirit dreamed of the black tide. The sacrifice was rejected. The white earth spreads, the seas regions surrounding the temple swallowed by the wastelands. Refugees could not offer grain. Priests and elders alike were powerless. The warriors of each region's leader reduced to exile. Ja, megint lekikapcsolt. Jó. Hát egy másfél óra. Region's leader reduced to exile. The tribes of our regions now are, and they have become barbarians once more. Nem, én csak kirabolni jöttelek, ne. Nem csinál semmit. Mász föl! Föl! Jó. Ja. Elég ott lett volna. Ó. Yeah. Hogy miért nem tudunk följebb? Ott is van csene, nem hiszem. Megnézem erre. Erre biztos tudom, hogy van. Gondoltam, ő is kell hozzá. Hogy ja, csesz kell, nem... Szélszarok? Na és ide úgy. Na. Itt is bujkál valaki. Ne félj, húzzál be, mondom, húzzál be. Mi bajod van? Ó. Ó, te. Ti. Gyere! Nem elégszak! Jó van. Most már jössz. Igen, networkeljél.
nem az. Enyém. Ja. Itt nem volt valami, amit nem csináltam meg? Lehet, hogy csak a főmentésen nem? Inkább oda megyek magamtól. Még mennyi? És még leenged csavarogni arra, ahol még kell menni 1 kilométert erre. És már ezen nincs semmi. Ott még lehet valami. Remélem azért még lesz 1 órám a maradék sztorira. Ott van, jó. Erre sosem néztem. Itt meg már voltunk mi? Jó, ennyi talán elég lesz. Felvisszük 60-asra, aztán kész vagyunk. Ja, Arconquest ott folytatódik, úgyhogy biztonságban mehetek a moda. Szóval stream végéig meg kéne végre enni. A kovács az nem erre van. Jó, menjünk oda, ahol tudom, hogy hol van. Nem a weapont? Sose csinálok is semmit, mert mindig tele vagyok. Ja. Hülye vagyok, nem ez kell. Jó, az ember eszik, csak kaja van. Látás megszűnik.
The weight of stone. És full. Yes. És megint. Konflikt. Arra még rámehetnénk. Legalább egyszer, ha már craftoltam be, meg még tudok 2-t. Meg feljebb 1-et, meg... Jó, kincsnek is kell a boss fight vele, meg utálom azt a boss fightot. Adok neki 1 esélyt. Konflikt. Mindent bele. Úgy. Vagy... Ja. Mit csináltam? Kindling, content. Nem konfliktot csináltam. Akkor mit látok? Ja, contention csináltam, basszus. Jó, CC. Mindent egyszerre. Erre meg kéne egy maszk, meg mi vagy te? Secret Source automaton. Ez is ritkán dobja be. Ahogy hívják be? A leylányokhoz. Ó, basszus, tényleg tegnap nem streameltem és elfelejtettem farmolni leylányokat. Persze, hogy nincs elég pénzünk már. Egyébként, hogy holnap nem lesz stream, és ha jól tudom, akkor kedden se. Viszont... Ja, 3 hétfői horror ismét lesz. Holnap hétfőn. Jó, még egyszer a boszt. Csak megint látszódik, hogy magas a pollen koncentráció. Ezért nyúlok mindig a szemembe. Meg a macska is. Na. Automaton akkor most már tényleg nem akarok farmolni. Mert akkor pénzünk nem lesz egyáltalán. De felfejlesztettük úgy, hogy tudtuk. Most már 2000-eket tud.
Kérdezeket is tud. Mindig elfelejtek először krajózni. Ujjaj. Már megint. Pontosan ugyanúgy jártam az előbb. Okés. Ja, nálatok is elég gyakran megy a net. Nem telekemosok vagytok véletlenül? Nálunk szerencsére csak úgy történik meg, hogy mikor le akarok tölteni valamit, akkor ja, akkor gondolom az egész házban megy el nektek. De tényleg nálunk valamiért egy eszköz specifikusan megy el. Tényleg letöltök valamit, és mondjuk játszok a háttérbe, vagy ilyesmi. Vagy úgy elég csak annyit is csinálni, hogy megy a játék, és megnyitok a háttérben egy webeventet, már attól. Az esetek 80%-ában így betöltés 60%-áig nem jut el, és már elmegy egy ilyen fél percre. A kurva! Megint nem váltott a karakter. Megint csak ezért halt meg valaki, ez zseniális. Szerintem kurva jó, imádnivaló. Ayaka ismét a burstje miatt hal meg. Egyébként azt nem tudom, hogy
Ja, kell még egy heti bosszú, úgyhogy és de megcsináljuk. Elkának legalább. Kompenzációnak. Pont pajzsolni akartam zsonglival, amikor eltalálta. Ajánl le! A granulátumot. Kis Kasinánk már 6000 tud sebezni. Burst előtt. Na, stream eleje óta ez már haladás. Dehogy miért? Még a burst-tel is. Még a burst-tel is a gyümölcsöket célozza be. Na. Jó, és akkor megyünk még egyet, miután... Ezeket még lehetne fejleszteni, hogyha elmennénk a domainbe. Egyet gyorsan, csak ne kell vesni össze a kondenzációval, vagy mi a franccal, mi volt a másik. Ezzel ez volt a contention. Conflict zero. Ja, megint csak 1 óra lesz a jetes küldetésre. 7500 új rekord Kacsinával. 6-os szint előtt még ráver. Nyomom be, ez az. És mindegyik elmegy. Ezt nem tudom felborítani. Nem tudom felborítani. És lábagócot. Nem tudom, mi értelme van a taktikájának, amikor leúszik, elmegy távolabbra és visszajön. Így tölti a manát. Biztos?
tudom őket így bevonzani. Yes. Jó lett egy kevés. Jaj, ott fönn van az a pályázac. Egy pillanat. Az a pályrakuszkusz. Nem maradt. Flogisztonom. Az baj. Mindegy, jövök én még ide. Oda meg nem maradt. Ja, még van egyem. Töltő az nem a kövek mellett volt. Né, most már kimegy el odáig. Legyen a burst. Igaz, hogy most lett be a C1, ami felszívjuk a sárdokat. Gyakorban is használom. Egy craftolható, pont nem mások. De legyünk gomolyak. Na. Nem tudom őket ide szívni. Megoldják maguktól. Én vászorog ide. Ez már nem megy sehova. $11,000. De azért tudjuk őket vonni. Akkor a burstrünk, mint amekkora állják a charge-etekje egyesével. Kritten. Nem, akkor az elementálja. Volt 11,000.
Jó, spórolj vele, gyönyörű! És békében távozunk. Jó, még félig van szintje. Jó, majdnem 2 óra, de mégre megvan a napi farmolás. És Arlecchino kell hozzá. Ebben még mehetünk volna, de rezinünk már elfogyott. Nem nézek ki valami jól, de ez mehet egy szintig. Úgy. Csak hogy óvatosan, hát ha kapunk egy jobbat. Nem látsz. Nem látsz. Akkor ezt nézd. Szóval nincs. Gyere föl! Na? Hip hop hoop. Titeket, ó, később, a nagy szart később. Mi csináltak a szaurikkal, mi? Gyere csak ide! Na haha! Úgy. Nyit. Legalább te is csak egy elsőn tudsz lőni. Jó, be van szorulva. Na, mi van veled? Kulcsot ezek még nem hagytak. Hogy erre végig. Nem conscious Junkasaur. Ezért megfizettek. Nem látsz. Hova kell neked az a pajzs?
Arú. Egy kulcsot nem tudtak dobni. Angus Scolosaurus. Megszerezték az összes Pokémont. Úgy néz ki. Azt hiszed? Éljen a király! Menjél már le! Úgy. Szomorú tepertli. Jó, mély a nyúlüreg. Ó, hogy ez itt van? És még mélyebbre vezet. Kiwi's frontal notches open the door of Saurian cart. Oh, looks like he found the key. But what does it open? Most láttuk éppen az imént. A key to a Saurian cart with notch patterns that tend toward the case front. Normally, local residents only transport Saurians in wooden cars when they can no longer move on their own power. Normális esetben olyan Sauriaiakat szállítanak ezzel, akik már maguktól nem tudnak mozogni. Na, ki van benne? Arú, arú! Mit csillogott? Ha. Ide is zsárokat telepítetek. Ez miféle? Ó, a Spinal Fruit. Szerintem ezt majd legközelebb felfedezzük. De kiszabadítjuk a többit. Új, ne. Pedig lenne ott. Na, hogy leesünk? Ennyire meredek.
Ahogy még itt. Aha. Na, jó mindegyikbe. Akkor nem jó mindegyikbe. De mindegy, ide majd jövünk. Egyszer valamikor, de egyelőre vissza a sivatagba. Na és hát, ami azt illeti. De mindjárt jövök, egy perc. Ja, vissza is értem. És akkor mehetünk végre. Hol hagytuk el? Ja. Majd a questjüket is valamikor el kéne kezdeni. De nem most egyelőre. Jó, Dirge of Birk, ezt jaholt hagytuk őket potyára. Mi jöttek belékötni, aztán elkezdtek egyszerre 3 irányba menni, jó van, akkor hagyjuk rájuk. Cselesek leszünk. És hátulról jövünk. Még te ide fel tudok ajánlani? Megint.
Na, mi kell neked? Ezeket már jelöltem, de oda. Vagy legközelebb. Jövök visszafelé. Nem, veletek nincsen dolgunk, hagyjál. Csak velük. Jó, frissítsük meg fel, mi volt? We have successfully obtained the remains of the mother of the Jinn, but the way forward only gets equally treacherous and perilous, if not more. The temple of our scent flows like tears, Sintén the dirge of Bilkis. És még veszélyesebb is lehet. Továbbra is, továbbra is. De miután végzünk velük, jönni fognak. Track your foe by following the... That's right, that's it. Flee, you mongrel. Ha, come here, person, let us find this little towel. Damn, calm down, would you? You're scaring Paimon. The air up ahead. Bah, it stinks of an Entleon opening its trap by to receive guests. And as if I were whole, as if I thousands ago, I put it with the footprints. An instant. Csak azért se lehet elolvasni. They scurried into the waters hoping to cleanse any suspicious scents that clung to them. Let us follow those footprints and move against the flow. They must come to shore. Come to the shore at some point. Pusztulj már! Úgy. Úgy. Na. Gyere! Na. Na. Menjél füldeni! Üres vagy! Mélyebbre menjél! Lábnyomokat én nem látok. Vagy erre. And this must be where the cover. High time then for a interrogation.
Ne csak, hogy... Hova mész? Hogy azt itt, hogy végeztünk? Ez se dob semmit. Bájról meg nincs, nem is hozok. Ó, hello pici révőnke, köszi a rédet. Szevasztok. Éppen próbáljuk befejezni a jetes küldetést. Hello Morust, hello Besze. Bexe. Bocsánat. Ó, ez mi a... Ja, a zsanglinak a pillére. May this be testimony that we have provided the material support required for this ambush and robbery. As a token of friendship, the gifts shall be sent via specially arranged Stumterbeast caravan. 20 éve a stream volt Ravennel, na az jó. Ajándékokat kell küldeni egy speciálisan előkészített Stumterbeast karavánnal. Na mindenki elment aludni. És emlékszem, egyszer csináltam egy 24 órás live-ot. Az utolsó 6 órát végig aludtam, mert már nem bírtam. Úgy szerencsé, hogy pont a streamer setup mögött van az ágyam, úgyhogy csak megfordítottam a kamerát. The Tani tribe sends respectful greetings to the Afia tribe. May peace follow you and may spices fill your storehouses. Ja, mindenkinek jó ét. Szép álmokat. Addig is, még picit maradok, de mindjárt megyek én is, hogy leveszem a fejjel a klaviatúrát. Tani tribe köszönti az Afia tribe-ot. Wait just a second, the Tani tribe? Az Jet törzse. And that means, were these guys hired by them? Oh, so the desert people have learned to use books to keep records? Well, I suppose my awakening has given rise to fresh sights after all. But what were they intending to do here anyway? Who knows? Most importantly, they were our foes. Well, since we have found one part of a paper trail, we may as well search their encampment. There I believe we shall find more clues. How do you know that's definitely the case? Toads do not lay one egg at a time, and centipedes and scorpions huddle together in the damp shade. That... you and your creepy analogies again. Whatever the case may be, we no longer need any of them in one piece. Let us proceed to the next encampment. Szaggassuk széjjel őket! Nemzeti kacsinával ugratni. Egyszer ugrattam véletlenül kb. Egy akkora magasságban, mint ahol van az a... vannak azok a deszkahidak.
Ja, HP-nek 60%-a lement. Nem tudom miért. De simán ugrott volna. Közel se sérült volna meg ennyire. És mi volt a streamer, hogy ezt így időben megkérdezzem? Na takarodjál a circle-lel. Nem fogsz leesni, gyere ide be! Ügy! Éjszakát kívánok mindenkinek. Genshin a legcuki karakter. Bizony. Vagy hát... Ezt elolvastam már? Egy beszél Gabrielről, nem majd frissítsük ezt is. Pathfinder's log 4. You who come after us. If there was a prayer in praise of the night, then I would sing his fourth strain in memory of the misfortunate. For Gabriel who lost his footing. How could one conceive the passing of a cloud or the death of the blowing wind? He might one mark a grain of sand falling into the desert or a droplet dissipating into the water. I believe Gabriel would be the last. He should have been at the last, but who can say, perhaps the many mishaps broke him unexpectedly. Gabriel, so agile and swift, to think that he would fall off the side of the ruins on the gorge. Unexpected indeed. Szóval megjátszotta a halálát. Now I and Samael are the only ones left. Yes, we are the last of this little exploration team. This journey is cursed, but no matter. Soon it shall reach its end. Yes, soon. Tarafa. Ja, ők voltak a Tűzmóz, de magát a nevet nem említi. Felfedező csapatok kicsit nehezen ment, Samael meg ők, meg Tarafa maradt. Gabriel eltűnt. Vannak még. Lehet 24 órás streamről jöttetek, nekem a harcmodorom olyan, mintha 24 órája nem aludtam volna. Vagy 24 órás streameltem volna minimum. Ez mindig a random csapatokkal jövök, nem tudom megszokni. Rendesen. Afia Chiefs handwritten orders. Make camp upon reaching your destination and seal the canyon to outsiders. Only members of the Tanit and the following tribes may pass. If you discover any who carry a genie bottle with them, take it. The bounty will be split as agreed. Ja, a genie üvegért jöttek. So they intentionally didn't go for Jet then.
How interesting. Now, my master, we need not be hasty. Let's clear the next camp first. Csak nyugodtan, csak nyugodtan. Ja, köszi Gály, Blacky, iszok már. Amennyi maradt. Na. Jó, nem estek le, nem estek, itt maradtok. Nem igaz, hogy kettesével kell őket leverni. Nagyobb ellenállásra számítanék. The outland traveler may be identified by their golden hair and eyes, strange foreign clothing, and a small floating ferry by their side. Legalább nem kisállatnak nevezték. Nice note. If they have obtained the genie, take it from them, and if they have yet to, then dispose of them. Contact Adelphi. Ismerjük a nevét. Szóval Adelphi volt. Somebody you know then? My master, if I may, I would advise that you review your choice of friends. We had an old saying for this ilk. The only loyal desert dweller is one whose shoulders have been pierced by iron loops. We should be rid of all of them now. Let us return. És akkor már megint mindet. Ó, ott őrzi azt a kis táblát. Elide! Raised arm. Még pont nem megy bele. Mit csinálok? Gyere! Oda! Ez még egy itt a szintünkön. Pont itt hagytam. Ó, csapda. De még hogy?
Ez az enyém! Az hogy? Megpattant az aszteroida árnyékán. Konkrétan. Vagy túlmocsvarli volt? Ó, persze, hogy még jöttök. Ettől Patori Shelf. Te voltál már megint. Nem az is feljebben. Az elintéz. Most meg lejjebb. Van elég húsom, hagyjatok már! Még egy feljegyzés, Pathfinders Log 3. You who come after us, if there was a prayer in praise of the night, then I will sing its first strain in memory of the poisoned. For Rabid, who shall not wake again. Woe unto those spike tails, those sand dunes that nurture malice. They drag across your throat in your mournful sleep, and thus shall you never again walk under the sun. Rabid was set upon in his sleep by a scorpion. It was an agonizing torture beyond words. The venom caused his breathing to weaken. To which the scratching about his throat was testament. Ában megtámadta egy skorpió. I said that this was a cursed journey and that we should return, but even the deaths of several comrades cannot stop these people. They have been ensnared by this keystone. It has sucked the light from their path so they cannot see. You who come after us, if you have read till here, turn back, I bid you, and swiftly. Tarafa. Ja, ez a kulcs szikla, ez a kulcsizé. Van olyasmi, amiket eddig is találtunk. Elszívta a fényt az útjuk elől. Többé nem látnak. Aki ezt olvasod, fordulj vissza. Azonnal. Nem rohadtul nem itt van. Megvárnak. Jó, most vagyok vele egy szinten. Mint ha itt lenne ebben. Mindegy, ott marad. Nem érdekeltek minket. Legalább lesz egy kíséretünk. Itt világít valami. Mindegy, maradjon ott.
This path's pretty dangerous. Buy my share hops, Jess, okay? Made come for you, then you to know that ship is not their target. We are. Egészen eddig. Ó, basszus patúj. Nem mint olyan veszélyes lenne, de attól még basszus. Gyere ide. Return to the tribal settlement and report to Babel. Jó, van még, ami alapján ezt meg lehetne csinálni. Csak az segít. Segít a brute force. Nem jó. Miért nem tudsz egyenesen ütni? Jó, trónszékkel. Zsongli. Becélozza azt. Hol voltam az közel? Rohadjon meg! Mert brute force-olni se lehet rendesen. Ja, így lehet előbb. Ezt ott valaki mi lenne, ha megközelítenénk szép lassan? Mondom, megközelítenénk. Úgy. Nem tudsz semmit. Röptébe, mint a lejet. Ó, ezek is éreztek fel valamit? Captain Zajas Nezevnaz Report Free. Megint csak a harmadikat találom meg. És igen, ez is olyan bizonyíték arra, hogy Babel és a fotói kokettálnak egymással. Babel sees communication with us without warning. Vagy mégse. We lost contact with all our listening posts. We were alone, unmoored in an endless sandstorm.
Lieutenant Ruslan reported that our logistics troops have spotted strange shapes in the storm, seemingly observing them. They seem to have elected not to cut off our supply line, despite having the ability to. I suspected that they wanted to talk terms. Tehát Bábel abba hagyta a kommunikációt velük, figyelmeztetés nélkül. Láttuk furcsa dolgokat furcsa alakokat a viharban, de úgy tűnik, hogy nem vágták el az utánpótlásokat, pedig megvolt rá a képességük. Úgy néz ki, hogy tárgyalni akarnak. 3 weeks later, Baba's messenger came to us with new conditions. We were to either accept her terms or leave this desert altogether. Ja, és Babel üzenethordozókat hozott ide. Ja, szóval megfordította. Hogy vagy elfogadjuk a kéréseit, vagy tűnjünk ide a sivatagból. We have to temporarily suspend our exploration of the eternal oasis and shift all our strength to dealing with the Tanit first. Ja, szóval a Fatui arra rendezkedik be itt, hogy a Tanitot eltüntessék. Unfortunately, our rendezvous point have been scattered. It will be difficult for us to pose any threat to them. Professor Froderick says that he needs a live sample. I do not know what he's talking about, but he does have overall command over us. So we have decided to find some way to capture those people, or perhaps that person. Akkor elképzelhető, hogy a másik törzs, a Fatui a másik törzsel szövetkezett. Nem tanítosok támadtak ránk? De akkor lehetett a törzsünkbe egy áruló, úgy néz ki. Szóval a Tanit törzsből kell egy élő ember. Vagy life sample. Egy törzstag. Lehet, hogy ők vitték egy jetet. Mi ez dentro kell, az nekünk nincs. Jó, túl hosszú lenne így. Na, mi ez az egész? Jó, azért csak gyakorolnak. Semmi különös. Na, mi a helyzet? Bachelor Spyman, you're back. Allow me to dust you off. Jet and Azarik are waiting for you as well. Elhoztak az objektumot, ami kell neked. Jet told me. Thank you both so much. Rajtunk ütöttek a kanyonnál a visszafelé menet. Micsoda? We were attacked by your people on our way back. There were lots of people hiding in the canyon waiting to intercept us. They were pretty scary too. Do you know what all that was about?
Házazik elárulta a törzset, úgy néz ki. No, I haven't a clue how that happened. Mivel a tanítős megpróbálta magáról lerázni a fatuit, így a másik törzsel. A fatúja a másik törzset kérte meg, hogy hozzák el nekik azt a gint. Traitors and exiles turning to banditry on the roads is quite normal, but the canyons here should have a lot of tributaries. Vagy simán csak hazudik. It seems that I've underestimated them. Úgy is lebecsültem őket. Ezt nem olvasom fel. Ez a Delphi lehetett. Mi nem az a Delphi. Mit mondtál? That's right. We found this. Jó, követésé cserébe. Egyszer egy picike... Icike, jó. Egyszer egy icike-picike pocakon pöszkölt, egy másik icike-picike pockot, mire a pocakon pöszkölt, icike-picike pocak és pocakon pöszkölte az őt, pocakon pöszkölő, icike-picike pockos. Köszönjük a követést egyébként. That's right, we found this. You gave Adelphi's letter to Babel. Adelphi, this is indeed his handwriting, and it is even signed in his hand. That he is a traitor is beyond doubt. Ment az elsőre. Jó, kös. That he's a traitor is... No. Adelphi, this is indeed his handwriting, and it is even signed in his hand. That he's a traitor is beyond doubt. Esküszöm néha angolul olvasni, amikor egymás után van 20 olyan szó, ami egy szótagos, és nehezebb olvasni mindezt a nyelvtörőt. But what if he's been set up? Mi van, ha felültették őt? But he has still stained our honor with his name and will accept his punishment. However, he left the camp some time ago, saying that he needed to go get some supplies from outside. I must apologize. I let my guard down. You can be sure that we will exile that traitor, however. He shall not be permitted back into the Tanit hunting grounds, save in chains. Please rest assured, you two, that I will get to the bottom of this on behalf of our tribe. I will not allow such happenings to go unanswered. As for the mother of the Jinn, can I see her? Velünk van. Nézheted? Honored Lady Lilupar, beloved servant of Nabu Malikata, founder of Gurabad, eternal prisoner of Ikanum, Babel of the mortal Tanit tribe, seeks an audience with you. Milyen sokat tud róla? Babel a Tanit törzsből. Beszélgetni szeretne veled? What did you say? Were you calling for me? I don't quite remember all those names. Yes, we ask only, Lady Lilupar, that you lead us to the eternal oasis, to set us on the path to meet with the slumbering queen. So sleepy. My master, did you wake me to speak with this servant? Nem mondja neki, nem fog tetszeni. Why do you laugh consorting with these coarse folk so? Well then, Babel, will you not dance? Amuse us and we may yet grant you 3 wishes. What?
Oh, I'm so sorry. You're the mother of this tribe, right? My apologies. I read the servility in your brows and merely could not help but wish to see you dance and entertain us. I am merely your servant and will listen to all you have to say. I shall follow the dictates of the Queen of all Oasis, Nabo Malikatas will, with due trepidation, and them I will not defy. A minden oázis anyjának akaratát nem fogom elutasítani. Ha, I shall not be so crude. Save your solicitations. I already have a master and I do not intend to take on any servants either. So I fear your calculations have come to naught. Elszámoltad magad ezzel? Kicsit? So Matriarch Babel can gravel too, huh? You have yet to see many things indeed. My master, you hold my true name. I shall do what you and only you desire. The decision shall be yours. I will not speak another word to these foul desert dwellers. Master? Your master? Why, yes, indeed. And it is this noble princess you see before you. Now, you need not kneel. Come on, say something, why don't you? Just look at her face. I understand. In that case, will you help us, Vörös Lotus? Azért jöttem, hogy teljesítsem Jet akaratát, kívánságát. If that is your choice, then I gladly obey. Well then, I shall lend my aid. A pleasure to work with you, desert woman. But a word to the wise, nothing save death can break a contract forged by true names. And I will be watching you on my master's account. Do not think for a moment that you may wield me. I understand. And it is good that you do, dweller of the sands. Now then, do not disturb my rest. 300 évig pihentél. És még mindig álmos. So you have forged a contract with her then? Azért, hogy megnyissuk az utat? Yes, I understand. You have done well. Jinn are arrogant, unfettered creatures. And yet you have managed to bind her. You have surpassed my expectations, indeed. But that is well. Our path to the eternal oasis has been made smoother. So please, Vörös Lotus, if I may ask something of you, keep Lillipár loyal at all costs. Ha másképp cselekednék, akkor bajt keresnék, csak... You have my thanks. Jet and Azarik have returned. You youngsters, catch up for now. I have to ask for your pardon. I need some time to organize the information you have gathered. Kell kis idő, hogy rendszerezzem az információkat, amiket gyűjtöttél. Miss Babel sure is busy, huh? Vagy módosítja a terveket éppen. De azokat meg megolvastam kétszer is. No. Is the conversation with Matriarch Babel over? In that case, let's take a short break. No. Mert csak átrakni tudom a tüzet. Még mindig.
We're here. Come on, let's find a place to sit and grab a bite, Vörös Lotus. Hey there, Azarik, Jet. Egy ideje nem találkoztunk. Haha, how did it long? Good to see that you're all well. Just really fond of you. We were just talking about you, in fact. What did you talk about? Jet mérges, még mindig. Angry. Oh, she did mention a little disagreement you had, yes. But you know, she talks quite carelessly but isn't actually good at expressing her feelings. Still, you should reflect as well. Jess very concerned about your safety, so you should pay a bit more attention to her suggestions. Észben tartom. Sorry, it was my fault, really. I was... petty. Childish. Nem vagy te petty, Jet vagy. I know how important little part was to our mission, but I threw a tantrum anyway. Little Bar says stuff weirdly and she does use some pretty creepy analogies. But she looked out for us the whole way, so... well, she is different from the people we met so far for sure, but she doesn't seem like a bad person. És lejárt az idő. Erről a streamről. Szép lassan befejezzük. És jut eszembe. Lehet, hogy ezzel a random csapattal megpróbálom és lehet még kicsinálni. Ha már vasárnap van. She looked out for us the whole way, so well, she's different from the people we've met so far for sure. But she doesn't seem like a bad person. Whatever the case, it'll be fine. Vörös Lotus is important to you, isn't she, Jet? Yeah, I mean, I've always seen you as my best friend, but I'm just worried that... never mind. Yeesh, you're so serious all of a sudden. Diamond doesn't know what to say at all. There's no need to be so awkward. I won't get mad anyhow from now on. And you can count on that. That's right, that's the spirit. Oh right, about the mother of the Jinn. Is it with you? Bizony. Azarik, didn't Matriarch Babel tell you not to ask that willy-nilly? It's fine, Jet. I mean, I guided you half the way, so I count as a companion, don't I? A companion, you say? Perhaps you speak too hastily. The butter's talking. Such insolence! If you recognize me not, then your silence shall serve better. Well, this is a pretty fierce one for sure. Is that the mother of the Jinn then? I'd watch my tongue if I were you, desert spawn. This is Azarik, one of my brothers here in the tribe. Well, we could have chosen worse. This one is sturdy enough. A shame that he has too big a mouth and too small a brain. Ice talking to her is supposed to not end as an exercise in frustration. There's them. You know, Jet, you did find Bam Bam pretty cute, didn't you? How about you just treat her like a Bam Bam that talks? They both lie, don't they? Oh, it's fine. Sharp tongues are to be expected of the legendary genie. Somewhat, I mean. Whatever the case, she's on our side, isn't she? We'll be fine. On your side? Did I mishear you?
apologies, but you shall not find me on the side of those who entreat my master while wearing two faces. Bizony. Lebukott. My master trusts you, and I trust her reasoning for that. But I will be watching you, Oázist. Well, I guess that's just what Ginny is like. It's fine. Oh, right. Did anything happen while we were separated? Just curious, I mean. Tudod, hogy történt valami? Same here. Did I miss anything? Hát igen, arról. You tell Jack and Oázist about the ambush in the canyon, well, you Adelphi. Ez vele az Adelphis. Bocs, összekevertem őket. Adelphi, Oázist. Jó, régen volt már ez a quest. Még régen beszéltünk a Adelphivel is. Jaj, volt az, akivel először beszéltünk, amikor bejöttünk. So, a traitor along with accomplices from other tribes. They might be the same bunch as I was tracking down previously. It's even possible that they're collaborating with dangerous outsiders like the Fatui. Pontosan. Tanít után szabadon. Lehetséges, hogy egy veszélyes külszervezettel kollaborálnak, mint a Fatui. Talán süllyedt. Ha? Pedig meg Paimon, ezt már olvastuk. Pretty good, Jet. Made the best of some rather limited information on our foes there. That's not too hard. I've been having the matriarch to track and eliminate traitors, so their movements and patterns aren't that alien to me. My dad and I have also encountered those people who call themselves Fatui in the past, so they're no strangers to me either. Still, I ran off without giving any thought to whether they would act. I'm sorry, that was my mistake. Oh, let's leave that aside for now. It wasn't even your fault. I'm with Paimon. Don't beat yourself up about this too much yet. They seem to have been ordered specifically not to attack you. Can't blame you for having lowered your guard there. Nem hibáztatlak téged azért, mert nem voltál annyira óvatos. But as for Adelphi, since he's fled in a secret, it's beyond doubt that he's betrayed us. Those who violate the laws of hospitality and wield their blades against guests are unworthy of the Tanis mercy. S pengéiket emelik a vendégeink ellen. Nem méltóak a Tanit. Mercy, mercy. Már kiégett a fordítom. Békére... Jó, vasárnap van már. Merciére. I capture him, Beres Lotus. This I promise. He will not escape the Matriarch's judgment. És komolyan elfelejtettem. És ez a fordító még mindig nem jelenik meg. Kegyelmére. Meg pont beírtam az M-et. Vasárnap külföldön lakok. Itt még van 2 óra vasárnapból. Nem most volt óraállítás, nem most volt.
Oh, Jet's getting serious. What? You make it sound like I've never been serious. Azt hittem szombat van. Amúgy... Meg elkezdtem streamelni félig én is azt hittem. What? You make it sound like I've never been serious. Haha, becoming ever more the model of a tribeswoman, eh, Jet? What are you talking about? Aren't I one? That's not what I mean. I'm just glad to see that you're so concerned about your friends. This is also a tribal matter, you know. True, outsiders are becoming increasingly active in the desert, and as their interference increases, so too do changes of heart and thought. As Matriarch Babel's right and left hands, we should indeed be concerned about such things. Exactly. Alright, there's one more thing. It's Venus season at the moment, so the tunnels they dig are starting to show up all around the desert. Such areas are very dangerous, so we have to approach our adventure with more care and avoid them at all costs. Wait, just Venut, don't we always hand them? They're no threat. There's still no reason to drop your guard. Sure, I get it. Mi az a Venut? Táribító, te sose láttál még olyat? Nem tudom, van-e olyan útvonal idefelé, ahol ne találkoznánk velük? Mi az a Venut? Oh, them. Behind them every year. And then we collect their body fat and use that to make spices. We don't produce much, but it can be sold at a pretty price. Szépen jó áron el lehet adni őket. A zsírjukat. Miből fűszert kavarunk. So we don't really lack anything. We just need to control the Venut hunting grounds, and our long-term prospects will stay good. City folk love these thick and pungent spices, but ask them about us desert folk and they'll tell you a different story. We also need to hunt other animals, but the smell Venut give off is too strong and we'll chase them off. Más állatokat is vadászunk, de a Venus szaga annyira erős, hogy elkergeti őket. As such, our spice workers can't take part in hunts, nor can they serve as assassins. As opposed to the scent of mature Venut, their larvae give off a much gentler scent, which we often use for scent marks to prevent getting lost in caves or ruins. A Venut lárváknak a szagát arra használjuk, hogy megjelöljük a rom vagy barlangjáratokat. Haha, jup. Haha, you used that in the Gurabar ruins back there. But are they really that dangerous? Not really. For you outsiders, perhaps? But you needn't worry about that. We'll protect you. What's so funny? It's nothing. Ah, the children of Apep. Reduced to this. Now that you mention it, you haven't said anything in quite a while, Lilupar. And I, for my part, was about to ask if you'd forgotten about someone. Well then, would you like to hear a story?
Sure, as long as you have one to tell anyway. Ah, 'tis a shame how long I've slumbered. I fear I am not current with the hot topics of the day, and am armed only with some ancient yarns. Will you mind, O Master mine? Már csak ősi regéket tudok mesélni. Megengeded, mesterem? Ne aggódj, csupa fül vagyok. Don't worry, I've covered my ears. And Paimon's covered... Wait a minute. What are you covering your ears for? The books say that the words of the Jinn have magic in them, and that their stories have the power to lay curses. A mesék varázslatosak, és a mágiájuk árkot is hordozhat. And they say also that behavior such as yours is impolite in the extreme. Do not interrupt me, little lady. Ne aggódj ránk úgyse, ha semmi. Now where should I begin? As the moonlight paints the Miért? Tényleg, kedves mihajó, egyre kevésbé kedvesen mihajó. Ez mire volt jó? Négy sorrá kezd olvasni. Kurva fontos információ lehetett rajta. Nem mindegy. Szegény író, komolyan mondom. Thousands of years have passed since the events told of in this tale. The desert had yet to become so desolate, and the oasis spread out across the land like glittering jewels. In those days, the Jinn walked the earth in great numbers, and they lived within the silver night wind and the flowing sands, in the ripples of the unknowable ocean, and in the patterning of the rainforest springs. Jinnek nagy számban járták a földet, és az ezüst éjszakában éltek, és a folyó homokban, az ismeretlen óceánok hullámaiban. És az esőerdők forrásainak paternáiban, csobogásában. We Jinn were not ordinary creatures, but we were the servants of the mistress of flowers. We were untroubled by basic want, nor were we shackled by material thirst. It was life itself that greatly fascinated us. The blooming and wilting of flowers, the gathering and scattering of birds, these were the things that held us in thrall. Apart from that, only our true names could bind us. Jó, nem üvöltött a riasztó. Hervadása a virágoknak, a gyűlése és költözése a madaraknak. Ez volt az, ami egy helyen tartott minket, vagy fralba tartott minket, frakba-sakba. Azokon kívül csak a valódi nevünk tudott lekötni minket. We were carefree so long as our mistress walked the earth, and we enjoyed her eternal paradise, her love and her comfort. But tragedy would come, and our paradise crumbled as the mistress departed. Our revelry turned to mourning, and all that was good and lovely was violently perverted in that anguish. Az úrhölgyünk eltávozott, és a jólétünk gyászba fordult, és minden, ami olyan jó volt és szeretetteljes,
erőszakos perverzióvá vált abban a haragban. And so we gave Alakmar our true names and became his servants. For he promised to find us our eternal companion, our true master. Deluded hope and trust did we harbor in our hearts, and so forsook our freedom, accepting imprisonment within silver battles and servitude to his realm. But what was lost was forever lost, never again to return. Elfogadtuk a bebörtözésüket ezüst üvegségbe, és a szolgálatunkat a birodalmában, de ami elveszett, örökké elveszett, és soha vissza nem térhet. But do not think that the Jinn were wanton servants. Only a laugh bordering upon madness could make the Jinn give their true names willingly. For it was their deep love for the mistress of flowers that drove them to embrace the desert from the first. Yet, waking to face the tomfoolery of this barren world caused a surly genie to fall incurably in love with the shepherd. A sivatagból először... Ez ennek a bolond kopár világnak az őrültségével szembenézni. Szembenéztünk ezzel az őrült világnak a bolondságával, ami azt okozta, hogy egy dzsinn gyógyíthatatlanul szerelembe esett egy juhásszal. Nincs csati pontom, de ne felejts el hidratálni, oké, és az csak kávém is elfogyott. Ja, elfogyott minden vizem, meg abban a 3 palacból is. Ja, streamnek úgyis mindjárt vége, úgyhogy... Hamarosan töltök még. Ah, you're awake. Egy juhász? Not you, no. But much like you, my master. You were much like him as he was once. Wow. Well now, girl, does that make you jealous? Definitely not. She is quite transparent, my master. I once did have a daughter. My eyes are not deceived. Say whatever you like. To the Jinn, love was a terrible chain, driving those who fell into its pit to make sacrifices, like the hippie, hifák. Hi-Fi. Ahogy ő mondja. Tehát, ahogy az ifák. Those who fell into his pit to make sacrifices like a hyphae of a parasitic insect. Hi-Fi. Az. Oh boy, little past at it again with the scary analogies. We Jinn do not have this tedious thing you humans call shame, so we do not shy away from discussing love or revealing one's all to a lover. I'm certainly glad that you're just a bottle now. But to the Jinn, this mad laugh could not be reconciled to betrayal, or else hatred and vengeance 3 times greater would be sure to follow.
That was the root of that farce that ended good or bad. Though that is a different tale. Actually, now that you mention it, I'd like to ask a question. Did you really have no other goal in presenting your true name? Huh. Well, I suppose vigilance is wisdom. Well, I do have something I seek. I wish to go to the eternal oasis, just as you do. There are things there that have been left unfinished. És mi lenne az? Forgive me, dear master, if I can only slowly tell you that tale as our journey proceeds, but the time for that has not yet come. But know this, it is good fortune that I should have met you. Well, since we've got the same goal, let's get going. How about a toast? And what shall you make this toast with? Me? Alright, we're story time's over. Let's talk about something more relaxing. By the way, Vörös Lotus, do you play cards? Nem mondjátok meg, hogy ti is TCG-ztek. She does. Oh, hogy... Sorry, I'm not in the mood to play cards. Nem vagyok olyan kedvemben. Not liking camping out here in the desert, I take it. Haha. Oh well, why don't we tell some stories instead? Good, Sita. Not liking camping out in the desert, I take it. Haha. Oh well, why don't we tell some stories instead? Na. Print screen. You speak about... Most véletlenül nem ment el. Érdekes. Na mindegy. You speak about the interesting things you've heard about, as well as the hair-raising adventures you've been through. Some absolutely ridiculous hearsay is even mixed in. The three of you raised toast. The old triumphs laugh at the ridiculous tales and shed tears and lament the sad stories. At the end, Azari closes the proceedings with a joke, and he absolutely kills it. És kenjünket ondjuk a szomorú történetekért, végén pedig Azari ezt az egészet egy viccel zárja le. És igazán oda tette. When the moon hangs highest, Azari tells a rather coarse joke about the crocodile and the sumpter beast, which loses him his blanket-shedding privileges. Jet tells you about many trivial but funny things. A light scent of spices wafts from her, and it seems to you that all the stories she has to tell since your last parting seems tinged with this sadness. Jet mesélje vicces dolgokat. Enyhe fűszerillat távozik tőle. Ja, szomorúsággal töltött el. Amit ő mesél nekünk. The night flies by as you chat. As the next morning comes, you are buried in each other's pillows, asleep by the extinguished flame. Egymást párnáiba temetjük magunkat. Halkan elalszunk. A kioltott tűz mellett. Jó hosszú volt ez, és már csak 10.000 XP végre valahára a 60-as szintig. Jó, várjátok, most nem beszélek. Gyorsan megnézem, hol
Itt vagyok még. Arra a életbe. Minden egyes alkalommal ez van, amikor megnyitok egy tabot. Csessze meg. Tényleg, hogyha éppen váltanátok szolgáltatót, vagy kezd lejárni a hűségidőtök, ne a Telekomot választjátok, mert ez szar. Streamelek Twitchen, és mondjuk csak a game8.com-ot nézem meg, hogy valamelyik karakternek mi kell, mondjuk a melyik recept kell neki, összeomlik az internet. Baszodjál meg, Telekom! Te rakásszar szolgáltató! Mondom már, hogy a Twitch is egyre szarabb. Nem találja azt a szájba baszott streamer kulcsot. Külön be kell írni, bazd meg. Szóval mi a fasz kellett ehhez? Grapefruit chips. Fogadjunk, nincs is meg. Betöltök még egy oldalt, és megint elmegy a net, bazd meg! Jó, nem. Csodák csodájára. Jó, Cepasznál megvesszük. Vagy Szipáknál. Persze, hogy nem volt meg a recept. Jó, vegyünk meg mindent. És akkor legyen ilyen is. És egyből kikaptuk. Impeccably organized, catching a specialty. The chips are arrayed in neat rows, fried just right. In their crunchy deliciousness, you can see Kachina's earnestness and care. Would it be too much motivation for her if you were to tell her how you felt about the dish? Plus some compliments. Túl sok motiváció lenne neki, hogyha elmondaná neki, hogy éreztél a kaja alapján. Még egy kis kompliment. Dicséret. Jó, közben még kimaxolok, amit tudok. Vagytok még? És találva megkezdünk így. Jó, van pajzs, van heal. De még ha tényleg a baszki. Jó, befaragunk egyet.
Vagy majd eltart odáig a boss fight, és akkor... És dával nem tudni. Moraxő. Moraxő, haragsző. Én még mindig haragszok. Gyere, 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 gyere. Na, ne ülj vissza. Ezt az állatot. Vigyed a pályrót nyugodtan. Véletlenül mindig visszamászok. És eltűnt a pajzsunk. Nem így akartam. Jó, valami kaja jól jönne. Csak egy kicsit, baszki. Jó, gyorsan eltűnt. Pajzsunk ebből. Alászorultam, ezt jól látom. Baszki, alá vagyok szorulva. Na, csak kijöttem. Bakker. Na, nem tudom kezelni ezt a tetves mobilt. Baszki! Ezt a szartelefont.
Jó, nem baj. Ha. Jó, jöjjön! És természetesen Blood Jade-et nem kapunk belőle. Na mindegy. Jó, ki van maxolva ez a hét? Valamennyire. Dum, dum, dum. Na, vissza is kaptuk. És most még egy napja a hétre, de arra már nincs idő nagyon. Addig is. Nézzünk rételni valót. Na, itt sépen Genshinezik. Jó, szép lassan. Perc alatt elrédelünk. Addig elintézek mind a tépádban. És lassan búcsúzok, nagyon lassan, másfél perc alatt, amíg ezen indítja. És Dancinak köszönöm szépen még a követést a végére. És ne felejtjétek, holnap nem lesz Genshin stream, hanem YouTube-on lesz ismét 3 hétfői horror. Este 8-kor felkiáltolja a YouTube. Balázs már vegyük ki. Egy Boom Boom unit. Ding Dong unit. Joyous Forest Party. Wave Masher Locomotive. Snoozy Rest Car. Brimming Fright Car. Jövő hétre kigyűjtjük őket. Ezt nem tudom, hogy egyébként. Ja, furnishingekkel meg vagyunk. 6, 5, 4, 3, 2, 1. És akkor viszlát. Szevasztok! Volt nézőknek pedig iratkozzatok fel, lájkoljatok, vagy amit akartok, szevasztok!